köttehez a lovát. Ne kösthez a lovadót, elvágom a kantár száról. A Székelykevei Citera zenekar és az asszonykórus is fellépett Kétyen, a bukovinai székelyek kitekintőjén. Székelykevéről érkeztünk. Számomra a hagyományozás azt jelenti, hogy próbáljuk ápolni az anyanyelvünket, hogy ne szerbesedjünk el, mert ugye mi határon túlról jöttünk, és szeretnénk megtartani azt, hogy magyarok vagyunk, szeretnénk fenntartani a településünknek a magyar nyelvezetét, a magyar hagyományokat, ezért is tartjuk fontosnak azt, hogy megmutassuk, hogy ott is vannak még magyarok, és hogy ott is őrizzük a hagyományokat. Számomra a zenélés, a faluban még van, aki énekléssel foglalkozik, sokan kivarással is foglalkoznak, idősebb nénik például. Színjátszók is szoktak lenni. Mesemondás, vannak nagyon jó mesemondóink, és ezzel szoktuk bemutatni a hagyományunkat. Kevés gyerek van, kevés a magyar, és nehéz motiválni a fiatalabbakat arra, hogy fogjanak népzenélésbe, mert nem látják azt, hogy ez mennyire fontos, és nem látják az eredményt, amit elérünk, és ezért nehéz rávenni másokat arra, hogy citerázásba fogjanak, vagy népdaléneklésbe. Utoljára ezelőtt Tevelen léptünk fel, én akkor nem voltam ott, a többi csoportásom viszont ott volt. Szoktak lenni fellépéseink, legfőképpen Magyarországon szoktunk amúgy fellépni, meg kívásokra, meg versenyekre jártunk, meg balatoni népzenetáborban is ott voltunk, a Vas Lajos táborban. És nagyjából ennyi most, otthon lesz még egy-két fellépésünk a nyáron, mert otthon is be kell mutatnunk, amit tanultunk. A mi falunkról azt kell tudni, hogy a legdélebbi magyar település ott helyezkedik el az Aldunánál. Hát olyan 250 kilométert kellett utaznunk ahhoz, hogy ide érjünk és itt fel tudjunk lépni. Jól érzem magam, megtisztelő, hogy ilyen kedvesen fogadtak, és hogy ennyire szépen meg van rendezve ez az egész. Ez is megmutassa, hogy mennyire szép itt az összetartozás, és hogy akárhonnan jövünk, mindenkit ugyanúgy befogadnak. A Citera csoport is fontos szerepet játszik a hagyományőrzésben. Elsősorban az alapot mindenki az iskolába kapja meg, de utána a Művelődési Egyesületbe is sokat fektetünk arra, hogy a hagyományokat ápoljuk, és mindig bevonunk új fiatalokat, hogy azoknak is átadjuk, és tanítsuk arra őket, hogy a hagyományaikat ápolják, és ne adják feledni. Nagyon szeretném megköszönni a Bukovinai Szövetségnek, hogy ma sokadik alkalommal meghívott bennünket, a kéti házigazdáknak, hogy ma fogadnak bennünket. Jó házigazdához méltóan a kéti vendéglátók gondoskodtak mindenről. A római katolikus templomban egy szentmise nyitotta meg a programsorozatot. Én egy nagyon vallásos ember vagyok, és azt vallom, hogy legyen a lelkünk rendben, és akkor utána tegyük a gyomrunkat is rendbe, és akkor nagyjából az egész lényünk úgy rendben van. És mivel ez egy ünnep, ezért minden ünnepet én legalábbis, én azt gondolom, hogy ezt egy szentmisével illik kezdeni. És eddig még minden csoport, akit ide hívtunk vendégségbe, és a falusi hívők is jónak tartják ezt a dolgot, és hát ez is azóta így van, amióta itt nálunk Bukovina találkozás van a faluban. Mert a te hív nem talál az enyém.
találja nyugalmát. Ej, amit adtam, azt a gyűrűt ad vissza. A bukovinai találkozások kétyi kitekintője sikert aratott a székelykevei vendégek körében. Nagyon szép volt az atya beszéde, és nagyon szépen köszönjük, hogy fogadtak minket, mint vendégek, és jól éreztük magunkat.